Sziasztok! Üdvözlök újra mindenkit egy újabb videóban. Szép naplementés fújásba fogunk most belemenni, ahol nem mást, mint korrigent fogunk jelen esetben kiutatni. Ismételten egy ismerő szereplőt hoztunk magunkkal, ugye az L30-as permetező drónt, és a mai feladat az nem kevesebb, mint 45 hektárnak a lekezelése. Ha valaki egy kicsit jártasabb itt az agrometeorológiában, akkor nekik mondani fog az a szó valamit, hogy inverzió. Jelenleg ezt a jelenséget tapasztaljuk itt kint a szántóföldön, azt jelenti most, ugye kicserélődik a légkör, jelenleg ugye a hideg és a meleg levegő áramlása miatt, jelenleg egy fölfelé ható áramlásunk van, amit meg kell, hogy várjunk, hogy egy kicsit lecsillapodjon az idő, kicsit le is hűljön. No, eltelt a megfelelő mennyiségű idő, a homogénen elkeveredett permetlevünket lassan ki is fogjuk tankolni. Miután megtörténik a tankolás, kollégám végezni fog egy tesztrepülést, hogy minden beállításon megfelelő-e. Egy dologgal tudunk még itt nagyjából vacilálni, vagy egy dolgon vacilálunk, hogy megfelelő kiutatási magasságot megtaláljuk, de ezen kívül, ami az engedélyokiratban le van írva, hiszen a korrigálhez jár ugye engedélyokirat, amit érdemes elolvasni jelen esetben, meg van határozva minden egyes paraméter a gépnek, hogy mit kell neki beállítani. Érdemes ezeket a beállításokat, sőt kötelező ezeket a beállításokat alkalmazni, hiszen ezekkel a beállításokkal nagyjából az esetek 99%-ában mindenkor, minden esetben el tudjuk érni ezt a megfelelő hatásfokot, nem hiába vannak ezek leírva a papírra. Egy dolgon vacilálunk, még egyszer mondom, nagyjából ezen a 3 méteren, lehet, hogy lentebb jövünk egy kicsivel, de akkor ugye a szórás szélességet kell majd visszavennünk, ezért is jók a tesztfújások, ránézésre nagyjából meg fogjuk tudni mondani most már itt tapasztalat útján, hogy jó lesz nekünk a 3 méter, vagy nem lesz jó, vissza kell belőle venni. Mindjárt be is tankolom a 20 literünket, annyi elég lesz az első felszálláshoz, és akkor a pilóta meg is ejti a próbafújást. És ugye mindig figyelünk tankoláskor, hogy szemünkbe, szánkba, orrunkba ne csöppenjen belőle, tartsunk egy tisztességes távolságot is tőle. Nem hiába vannak ugye a védőfelszerelések, de ezt már ma nagyon sokszor említettem, de tényleg nagyon-nagyon fontos, hogy viseljünk mindent, ami elő van írva. A repülési beállításunkat tekintve ugye, ahogy az engedélyokiratban le van írva, 3 méterrel fogunk kezdeni állomány fölött, maximum 15 km/h van a gépnek megadva a maximális sebességnek, ugye 20 liter per hektár és 40 liter per hektár közé fog esni a kiutatási mennyiségünk. Ki fogjuk próbálni mind a 3-at, nézni fogunk egy terülést, hogy melyik lesz a legalkalmasabb jelenleg ilyen körülmények közt. Cseppméretünk az, ha jól látom, 330 mikronra van állítva, és a szórás szélességünk az meg abban a függvényben fog változni, hogy milyen magasan fogunk állomány fölött repülni, melyik lesz a legjobb állítás. De nagyjából egy ilyen 6 és 8 méter között lesz a munkaszélességünk. Ugye kijön az ember, felméri a táblákat, megnézi, hova lehet felszállni, hol vannak a jó pontok, valamint, hogy ezt elkészíti ezt az ortomozaikot, és ne adj Isten útközben látja, hogy na akkor ott mennek ugye a villanyvezetékek és a mindenfajta magas feszültségű vezetékek és póznák, azokat érdemes kis felmérő drónnal közel menni, megnézni, akár olyan közel repülni, hogy meg tudjuk nézni, hogy milyen magasan vannak állomány fölött azok a vezetékek, mennyire lógnak be, elfér alatta a gép, nem fér alatta a gép, azért nagyon sok problémát meg lehet magát menteni az embernek, hogyha ezeket elvégzi.
Na, lassan fél 10, és szépen menjünk bele az éjszakába, ugyanilyen szépen gyűjtjük a hektárokat is. Itt, ahol most vagyunk éppenséggel, ugyanarról a felszállóhelyről 2 darab táblát le tudtunk kezelni, úgyhogy robogunk tovább. Nagyjából úgy terveztük, hogy ez a 45 hektár összesen, ez nagyjából, hogyha ilyen tempóban haladunk, akkor egy ilyen hajnal 1 óra környékére lesz meg. Nyilván nagyon sok mindent bele kell beszámolni, áttelepüléseket, bepakolásokat, tankolásokat, bekevréseket. Mögöttem a gép még repül, de az utolsó métereket teszi már meg. Hosszú egy este volt, de végeztünk a 45 hektárral. Egész pontosan 4,5 órába tellett, ha nettó időt számolunk természetesen, amíg repült a gép, 4,5 órába tellett ugye 45 hektárt lekezelni. Hogyha ezt visszaszámoljuk, akkor nagyjából a területi teljesítményünk az egy 10-11 hektár per órára jött ki, ami azért nagyon jó, mert ez a 45 hektár, ez 7 darabban volt. Tehát 7 darabra áttelepülni, kitenni a drónt, a drónnak nyilván egy csomó mindent meg kellett oldani, egy csomó akadályt be kellett rajzolni. Nem teljesen négyszög alakú táblák voltak ezek se, tehát azért okosan kellett itt a repülési terveket megcsinálni, de végeztünk, lassan le is fogunk szállni, és mehet a pihenés. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, iratkozzatok fel a többi videóért, és ehhez hasonló érdekes tartalmakat fogunk a jövőben is hozni nektek. Sziasztok!